Jó estét, ez a 35 perc a Kölcsei Televízió közéleti magazinja. A nyári vakáció ideje alatt egyre több gyermek diák pattan kerékpára vagy rollerre, érdemes felhívni a figyelmet a szabályokra, erről is szó esik a műsorban, nézzük a kínálatot. Sem víz, sem hal, nagyon komoly gondokkal küzdenek a halastavak. Kerékpáros szabályok, egyre több fiatal közlekedik két keréken. Tábor autistáknak, Sonkádon töltöttek el egy tartalmas hetet a családok. Nagyon komoly gondokkal küzdenek a halastavak üzemeltetői, az aszályos időjárás miatt nagyon kevés a víz, így a vártnál kevesebb a hal is. Ráadásul a fejlesztésekhez pénzre lenne szükség, de kifejezett uniós támogatást nem kaphatnak az üzemeltetők. Nagy halászban Karab Zoltán járt. Legalább 10 éve úgy dolgozunk, hogy szivattyúzzuk a vizet. Tehát amelyiket lehalásszuk, annak a vizét próbáljuk a másik kettőben elhelyezni, illetve még olyat is szoktunk csinálni, hogy a Lónyai csatornába egy dúzasztómű mögé beszivattyúzzuk, és ha lehalásztunk, akkor visszaszivattyúzzuk. Ifjabb Radóci János, a Szabolcsi Halászati Kft. Termelés vezetője magyarázza stábunknak, hogyan próbálnak vízszivattyú segítségével lépést tartani a száraz időjárással. Amikor a halak elérték a kívánt méretüket, kihalásszák őket, a vizet pedig átszivattyúzzák egy másik tóba. A nádakon, a zsilipen és a vízmércén is jól látszik, ebből a mintegy 85 hektáron elterülő tóból jelenleg 70 cm víz hiányzik. Most, hogyha egy 1,20 vagy egy 1,40-ből hiányzik 70 centi, akkor az nagyon könnyen belátható, hogy az már egy elég kockázatos termelésnek tekintendő. Lévai Ferenc, a Mahal szóvivője elmondta, országszerte problémát jelent a halastavak kiszáradása, mert ezzel a halak a halfogyasztó madarak könnyű prédájává válnak. Noha ezek a madarak korábban legfeljebb a tavak 10%-ában tudtak maguknak élelmet vadászni, ma az alacsony vízszintű tavak gyakorlatilag terített asztalként várják a kócsagokat. A halak sem előlük, sem a meleg levegő elől nem tudnak hová menekülni. A kis vízbe az 50-60 centi, 70 centiméteres vízborításban nincs hőrétegződés, fenékig melegszik fel a víz, fenékig kevés az oxigén, és kedvez azoknak az ajzaton lévő, a fenéken lévő bomlási folyamatoknak, amik teljesen normálisak, természetesek, a lehulló szerves anyag, a haltrágya és minden más, az a fenéken egy úgynevezett, egy fél centiméteres, gyorsan bomló réteget alkot, ez a lebomló szerves anyag gáz termel aközben, hogy bomlik le. Ez a gáz termelődés, ez akkor, amikor 50-60 centis a víz, és jön mondjuk egy időjárás változás, hirtelen esik a légnyomás, ez hirtelen szabadul fel, és miután kicsi a vízréteg, ez a fölszabaduló gáz, ez bizony meg tudja pusztítani a halakat. És akkor csak a harmadik lépés az, hogy ezekben a nagyon meleg vizekben lényegesen kevesebb az oxigén, mint a hidegebbekben, hiszen a víz gáz elnyelő képessége az attól függ, hogy milyen meleg, minél melegebb van, annál kevesebb gáz tud elnyelni a víz. Az egyre kockázatosabbá váló haltermelés miatt sokan döntenek úgy, hogy a kiszáradó tavakat más mezőgazdasági termelésre használják. Ezen a nagyhalászi területen, ahol közel 40 éven keresztül neveltek pontyivadékokat, ma már kukoricatábla áll. A Szabolcsi Halászati Kft. Termelés vezetője szerint egyre többen választják ezt a megoldást, mivel az ágazatot egyszerre sújtja a tavak kiszáradása és a jelentősen megnövekedett bekerülési költség. A ponttermeléshez ugyanis gabonára van szükség, amelyet ebből az etetőcsónakból adagolnak a halaknak. Nyilván a takarmány áraknak az emelkedése a legjobban érezhető számunkra is. Az általunk használt abrak takarmányoknak a nagykerára, bár még most az aratás legelején vagyunk tulajdonképpen, de nagyjából már lehet látni, hogy körülbelül háromszorosa lesz a tavalyi ára. A gázolaj ára, a munkabérek emelkedése, a takarmány árak növekedése és a hiányzó vizek pótlásának megoldása együttesen nehéz helyzetbe juttatja a haltermelőket. Nagy halászon a Tisza közelségére van szükség a tavak túléléséhez. Próbálunk a illetékes vízügyi igazgatósággal együttműködve a Tiszából. Hát egy elég drága folyamat
során, de vizet juttatni ebbe a tógazdaságba. Nyilván itt közös teherviselés szükséges ehhez, de úgy látjuk, hogy mindenképpen rá vagyunk kényszerítve arra, hogy erre is áldozzunk, mi is és ők is. Úgyhogy egy elég jelentős szivattyúzási infrastruktúra kiépítése történt meg komoly költséggel, de úgy néz ki, hogy fogunk tudni valamennyi vizet pótolni ezekbe a tavakba, ami arra elég lesz, ha minden jól megy, hogy ne kelljen beavatkozni bármilyen szinten az év során, egy kényszer lehalászásra gondolok itt, vagy bármilyen más, még tragikusabb folyamatra. Tehát hogyha ez összejön, akkor normálisan tudjuk elvégezni a munkánkat, és akkor tudunk megfelelő mennyiségű halat juttatni a piacra. Lévai Ferenc a MAHA szóvivője szerint a víz Magyarországon hiánycikké vált. A szakember adatai szerint több mint 6000 hektárnyi terület küszködik egy másfél méteres vízhiánnyal, további 10000 hektáron pedig nem igény szerinti a vízellátás. És az ország szinte valamennyi halastó rendszerére igaz, hogy vízhiányos. A víz, mint olyan Magyarországon, sajnos hiánycikké vált. Nagyon kevés víz érkezik le, ugye a két nagy vízellátó rendszer, a Duna és a Tisza. A Dunáról elmondhatjuk azt, hogy végig belépcsőzték a Dunát. Németország, Ausztria, Szlovákia, alattunk Szerbia és Románia vízlépcsőket épített áramtermelési céllal, és ma már azt is látjuk, hogy bizony jó megfontolt víztartalékolási célokkal is, hiszen például a szomszédos Szlovákiában senkinek semmi baja nincs a mi régi csalló közünknek a vízellátásával, hiszen az altalai víz visszatolásával, azzal, hogy ezek a hatalmas tározóterek nem csak tároznak, hanem altalajvízpótlással is és párolgással is enyhítik a klimatikus hatásokat, ezek Magyarországon nincsenek. Nem építettük a duzzasztó műveket, és a magyar vízi közművek, tehát a mezőgazdasági célú vízi közművek állapota is tragikus. Keleti főcsatorna, nyugati főcsatorna, föl vannak kiszaposodva, 60-70 éve épített rendszerekről beszélünk, ezek a rendszerek nem bírják ezt a terhelést, amilyen szükségük van. A mezőgazdasági vízhasználat a felére apadt le, talán harmadára, mint mondjuk 1990-ben. A szakember hozzátette, míg Magyarországon 250-300 ezer hektár öntöző terület volt 30 évvel ezelőtt, ma nem éri el a 60-80 ezer hektárt. Ezt a problémát szerinte azzal lehetne elkerülni, ha kevesebb folyami vizet engednénk ki az országból. Ráadásul Lévai Ferenc szerint a korszerűtlen vízgazdálkodás mellett az is nehezíti a halgazdaságok működését, hogy a haltermelők nem részesülnek mezőgazdasági támogatásokból. Mivel az Európai Unióban a tengerhalászati alaphoz sorolták őket, így a halgazdaságok sem ökológiai kompenzációra, sem területalapú támogatásokra nem jogosultak. A szakember hangsúlyozta, véleménye szerint a haltermelés mindig is a mezőgazdasághoz tartozott, amelynek ökológiai szempontból is rendkívül fontos szerepe van, hiszen a halastavak gazdag élővilágához képest egy kukoricatábla leginkább egy sivatagkhoz hasonlítható. De az ökológiai mellett egészségügyi szempontból is fontos szerepet játszanak a halastavak. Halastavak fontosságát az a közel 800 ezeres horgásztábor is bizonyítja, amelyik abból él, hogy megveszi a halunkat. A magyar haltermelés mindegy 15 ezer tonnás évi mennyiségéből, egy ilyen középarányos szám, hol egy kicsit több, hol kevesebb, mindegy 30%-nyit a horgászok vesznek meg, 5-6 ezer tonnányit egy évben, poncsról beszélünk, most extenzív halastavi poncsról, mindegy 30%-a exportra megy, ez általában az exportunk az Románia vagy Németország, a környező országok, és mindegy 30%-át esszük meg mi magyarok, egy 5000-6000 tonnát, aminek kb. 60% a karácsonyra esik, mert az ünnep egyik étele, amit már köztudott Magyarországon, az éppen a hal. Másfél hete tört ki a nyári vakáció, ami azt is jelenti, hogy egyre több gyermek kerékpározik, sőt, rollerezik is az utakon. Nem árt ilyenkor átismételni a szabályokat, mert nagyon könnyen történhetnek balesetek. Vendégünk Hagymási Sándor, közlekedési szakértő, oktató. Jó estét kívánok, köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Ugye a nyári vakáció másfél hete már tart, rengeteg a gyermek az utakon, sokan kerékpároznak is. Érdemes azt tudni, hogy hogyan lehet, hogy kell kinézni a kerékpárnak, amivel a közúti közlekedésben részt lehet venni.
Az egyik neurologikus pont szerintem a lámpa, annak a megléte vagy annak a hiánya. Mit kell a kerékpárokról általában tudni? Hogyan lehet, hogyan kell felszerelni a szülőnek ahhoz, hogy a gyerek az tudjon menni az utakon vele? Az első talán az, hogy jogszabály nem köti jogosítvány megszerzéséhez kereszttudáshoz a kerékpáron való haladás, kerékpáron való közlekedést. A magyar szabály és a magyar, úgy mondom, hagyomány, ez a szocializálódás háttere. Mit hoz a családból a gyerek, mit lát a szülőtől a gyerek, és ennek alapján nő föl, és így fog kerékpározni. Tehát Magyarországon nincs kötve felszerelés. Mindenképpen előírás, erre viszont már van jogszabály, kötelezően előírják a kerékpároknál. Első hátsó fékrendszernek kell működnie, elől hátul világításnak kell működnie, előre megszabták, hogy fehér, hátul piros fény. Ennek van egy pár évvel ezelőtti módosítása, amelynél elfogadták azt a módosítást, hogy nem a kerékpáron, vagy ha nem a kerékpáron van ez a bizonyos világító test, hanem ruházatra csatolták föl, akkor ezt is elfogadják. Sőt, elfogadják azt a villogó, újonnan már ugye könnyen felszerelhető kerékpárokra a villogó fényjelzéseket, ez is megfelelő. Tehát ezeknek lenni kell. Bármennyire meglepő, lenni kell egy hangjelzést adó, úgy mondjuk a csengőnek, amely a adott útszakaszon vagy kerékpárúton balesetveszély esetén figyelmeztetést tudjon adni az előtte haladóknak. Tehát meg van szabva az, hogy milyen feltételek, milyen felszerelésnek kell lenni, sőt még a fény ereje is meg van szabva ennek a világító testnek, hiszen messziről tudniuk kell látni a más úton közlekedőknek. Nagyon sokszor ezt észes gyerektől is hallom, hogy mostanság nagy divat a gyerekeknél ez az éjszakai kerékpározás, akkor ezek mindenképpen kellenek hozzá. A csengő, a fény az legyen. Az a furcsa egyébként, hogy a boltban, hogyha valaki vásárol egy kerékpárt, akkor ezeket pluszban kell hozzá vásárolni, szóval automatikusan nem jár hozzá. Igen, ez egy érdekes, tehát a kereskedői hozzáállás, tisztelet a kivételnek, van, aki tájékoztatja a vásárlót, van, aki nem tájékoztatja a vásárlót, van, aki alapfelszerelésként adja ezeket a felszereléseket, van, amelyiknél pluszban kell megvenni a kerékpára. Egy biztos, ez jogszabályi előírás, csak ezek meglétével szabad a közúton közlekedni. Ha már akkor a közlekedés, akkor az egyik legérdekesebb kérdés mindig az, hogy kerékpárral hogyan lehet a gyalog átkelő helyen, más néven zebrán átkelni, hogyan lehet? Következő, a kerékpáros és a gyalogos vegyük külön. A gyalog átkelő hely, vagy úgy nevezzük közismertően a zebra. Ennek az áthaladása, vagy ezen való áthaladás, ez a gyalogosoknak, a gyalogosok részére történt. Tehát aki a e-kerékpár, e-roller, kerékpár, és sorolhatnánk társait, ami most az utóbbi időben bejött a köztudatban, és városunkban is nagyon sokan használják, külön kell venni. Tehát elsőbséget a gyalog átkelő helyen csak a gyalogosnak kell adni, gépjárművezetők részéről. Nagyon sok helyen találunk olyan kerékpáros átvezetőket, amelyet sajnos félreértelmeznek a kerékpáron közlekedők, mert ezen nem elsőbségük van, hanem kaptak egy lehetőséget, hogy a gyalogátkelőhely mellett a kerékpárral áttekerjenek. De tessék kedves megnézni, kedves kerékpárosok, hogy a kereszteződésben, tehát mondjuk ezt mondja a gépjármű és a kerékpáros kereszteződési pontján, ott vannak az elsőség adásra utaló táblák. Legyen az a háromszög, vagy a stop tábla. Ez azért van ott, és kisebb a mérete is, hogy bizony-bizony a kerékpárral közlekedőnek meg kell állni, le kell szállni a kerékpárról, hiszen az átvezető pont, az elsőség adás meg nem adása, ezek mind kötelező mindenki részére. Ja, nagyon nehéz, amikor az ember egy olyan úton halad, amely mellett van egy kerékpárút külön, és jobbra kisebbre szeretne kanyarodni. Nagyon oda kell figyelni, hogy az a kerékpáros most jön-e, vagy nem jön, mert elég gyorsan jönnek a kerékpárosok, és egy pillanat alatt ott van, és akkor megvan a baleset belőle. Bizony-bizony, itt van egy fontos szabály. Elsőbsége van a kerékpárosnak. Hiszen egy egyszerű szabály, a kanyarodás szabályát kell alapul venni, a kereszt pedig úgy rendelkezik, az egyenesen haladónak elsőbsége van a kanyarodóval szemben. Egy rövid verzió, kerékpáros egyenesen halad, a kerékpárutat keresztező gépjármű pedig irányt változtat, köteles elsőbséget adni. Ugye Nyíregyháza a körforgalmak városa, még gépkocsi vezetőként is az ember néha eltéved, hogy most pontosan akkor mit is kell csinálni, főleg, hogyha még kerékpárút is van, és nagyon sok helyen van. Mit tanácsol, mire kell figyelni ilyenkor? Igen, ez egy nagyon nehéz pont a körforgalom is, annak a megközelítése, áthaladása, besorolás, kisorolás a körforgalomból, mert ugye ezeket szinte 99%-ban mindegyiknél kerékpáros átvezető, kerékpár út, illetve gyalogátkelő helyek is bővítik.
Ezeken a pontokon én azt javaslok minden egyes ebben közlekedő személynek, hogy a figyelmét nagyon-nagyon-nagyon jobbra-balra felhívni. Tessék meggyőződni. Jön kerékpáros, nem jön. Nagyon bonyolult lenne most így szóban elmondani, hogy melyik ponton, mikor kerékpárosnak, mikor a gépjárműnek van elsőbsége. Egy biztos irányváltoztatást kell, kanyarodás szabályát kell itt is figyelembe venni, tehát mindenképpen körültekintést, óvatosságot kérek azoktól, akik kerékpárral vagy gépjárművel körforgalomban közlekednek. Szó volt már arról, hogyha valahol van egy út, egy vagy kétsávos út, és mellette van külön kiépítve kerékpárút, olyankor lehet a kerékpárosnak az úton közlekedni, vagy a kerékpárút az övé, és mi van, hogyha nincs ilyen? Tehát hol lehet és hol nem lehet kerékpárra? Lehet járdán akkor kerékpárra közlekedni, hogyha úgy ítéli meg a kerékpáros, hogy túlságosan veszélyes lenne az úton közlekedni, bár nincs ott kerékpárút? Ugye a kereszt leírja világosan, hogy kerékpárra hol lehet közlekedni. Vannak kitétek, ha a útnak a minősége, ha a, tehát lehet mindig az úttestre kimenni, mert ha nincs kerékpárút, kerékpáros nyomvonal, akkor ugye gyakorlatilag közlekedhetünk az úttesten is. Egy biztos, a kerékpár az a járművek kategóriájába sorolják, a járművel pedig nem közlekedhetünk azon a nyomvonalon, értem ez alatt belső sáv, vagy akár az úttestnek, mert a sávnak a baloldali középpontján, ahol a gépjárművek közlekednek. Nekik kötelező a jobbra tartásnak eleget tenni, tehát külső sáv, és annak is a külső jobb szélén lévő nyomvonal. Kerékpárosok, mopedesek, és itt szeretném a mopedesek figyelmét felhívni, hogy belső sávban, belső nyomvonalon semmi keresni valójuk nincs. Akkor sem a balra akarnak kanyarodni? Kanyarodó sávban igen, de egyenesen haladó sávban nem. Kanyarodásnál viszont ott igen, kötelező, sőt még ott azt is figyelembe kell, hogy a balra kanyarodó sávban a sáv baloldalán a balos nyomvonalra kell besorolni kanyarodás előtt. Ugye, fontos kérdés az, hogy szóba is került, hogy már nem csak sima kerékpárok vannak, hanem e-kerékpárok, elektromos hajtású kerékpárok. Nagy a vita arról, hogy ehhez kell-e jogosítvány, vagy kellene-e, vagy nem kell. Önnek mi a meglátása, tapasztalata, szükség lenne arra esetleg, hogy ezekre kérnénk, vagy jogosítványra lehessen csak használni? Én úgy gondolom, hogy rövid időn belül pontot tesznek a végére. Jelen pillanatban az az álláspont van, és úgy néz ki, hogy ezt fogják elfogadni, hogy az a jármű, amelyik gázadásra, pedál, tehát emberi erőforrás nélkül indul, az nem lehet kerékpár. Tehát az akkor egy elektromos, olyan jármű, amihez viszont kell jogosítvány, bukós is a kötelező felelősségbiztosítás, és csak így lehet a közúton részt venni, és természetesen akkor már nem a kerékpárúton, hanem a közúton, sávon, ott, ahol az ő helye van. Van a másik, amikor robbanó motorral ellátott kerékpárról beszélünk, ezeknek a köbcentije határozott felső határban, erről tudok egy friss információt, most már a hatóság ezen személyeknél ellenőrzést tart, és azok a robbanó motorral ellátott pedál nélküli, eddig kerékpárnak hitt járművek, most már sisak, kötelező jogosítvány, és a többi, és a többi jár egy mopednek a vezetéséhez. Másik sláger téma, elektromos roller. Ugye a megyeszékeny Nyíregyházát is ellepték most ilyen szolgáltatásokkal. Itt is nagy problémák vannak, úgy veszem észre, nagyon sokan nem tudják, hogy hogyan lehetne ezt használni. Hogyan lehet használni? Én úgy gondolom, hogy a városunkat most utóbbi időben ellepett zöldszínű rollerek, tucatjával látjuk városban, város szélén, megy a határ szélén már lassan, egy biztos. Tessék kedves elolvasni, ami az applikációban szerepel ezeknek a úgymond bérbevételéhez. Nagyon egyszerű a dolog, aki ezt letölti, ott láthatja, hogy a következő feltételekkel megfeleljen. 18 éves korhatár, jogosítvány, enélkül nem lehet vezetni, és úgy ott van még más, hogy ittas vezetés, stb. Alkoholhatása, de amit sajnos látunk az, hogy inkább a 18 év alatti korosztály közlekedik, sőt a 18 év alatti korosztálynál is látható az, hogy kettesével is használják ezeket, szabálytalanul, és ott, ahol nem lenne szabad közlekedniük. Én úgy gondolom, ez egy nagyon balesetveszélyes forrás, egy gózpont a városnak. Abban is biztos vagyok, hogy hamarosan találunk, vagy talál a város vezetése erre is megoldást, addig, amíg nagyobb probléma és tragédia nem történik. Tényleg mit tanácsol a szülőknek, hogyha a gyerektől hallja, hogy azért kipróbálta ezt? Hiszen elvileg az applikációt le sem tölthetné, hogyha nem 18 év alatti, csak gondolom meg lehet azt csinálni, hogy ezt ne vegye észre maga az applikáció. Igen, tehát mindig van kiskapu, ügyesen megtaláljuk.
Én mindenképpen, mint az előző beszélgetés első részében is beszéltem, hogy a szocializálódás folyamata. Itt nagyon sok függ attól, hogy mit kap a gyerek otthonról, milyen instrukciót kap, mit mutat a szülő. Én úgy gondolom, hogy itt a nyár, nyári szünet. Nagyon sok családot látni, és ennek örülök, kerékpárral túráznak, együtt kerekezik a család. Én úgy gondolom, ha most ebben az időszakban példát mutat a szülő, példát mutat a gyereknek, ugyanúgy legyen ez errollerés, és nem a kiskaput keresik, hogy na kisfiam, akkor gyere majd én letöltöm és menj, mert ha baj és probléma és tragédia történik, akkor azért a szülő a felelős, hiszen 18 év alatti gyerekről beszélünk. Nálunk gyakorlatilag a mopedes képzésnél is 18 év alattiak, tehát 14-15 éves gyerekeket képzünk. Itt is szülői aláírással, szülői engedélyeztetés kell ahhoz, hogy oktatásban részesüljön, vagy úgymond az oktatást követően vizsgázhasson a gyerek, mert gyerekkorúról, gyerekről beszélünk. Ugyanez a feltétele az errollernek is, szülő, ha beleegyezett, vagy a szülő engedélyével töltötte le, akkor a szülő a felelős bármilyen káresemény okozásáért. Ugye, hogyha valami baleset történik, Nyíregyházan is volt ilyen, hogy én erről errel igaz nem bérelte, hanem sajátta valaki neki szaladt egy személygépkocsinak. Ugye köthető erre kötelező gépjármű, mint a gépjárműveknél kötelező biztosítás? Vagy hogy van ez, akkor ki fizeti a kárát mondjuk a vétlen sofőrnek? Ez egy nagyon érdekes dolog, ugyanis eddig én is azt hallottam, és arról tudomásom, hogy nem kötnek, nincs rá lehetőség, sőt, nem is erőltették szerintem a tulajdonosok, hogy az errollerre, vagy nem hitték, hogy az errollerre is lehet kötni. Sajnos a 90%-a a városban úgy szaladgál, hogy nincs rá semmilyen biztosítás. Most baleset esetén ilyenkor helyszínelés, rendőri hatóság, intézkedés, és valamilyen formában a károkozó által okozott kárt be fogják hajtani. Ellenben nagyon jó hírt hallottam két hete az egyik kedves ismerősöm, ő kötött az errollerre, neki sajátja van otthon, megkeresett egy biztosító társaságot, találtak az erolleren azonosító számot, ennek az azonosító számnak kötvény, fotó, és kötöttek az errollerre biztosítást. Én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon jó dolog, nem egy olyan egetrengető összegről van szó, és baleset vagy egy enyhébb káreseménynél is nagyon jó szolgálata, de szóval van rá biztosítás. Összességében tehát elmondhatjuk azt, hogyha 18 év alatti gyermekünk van, akár kerékpár, akár e-kerékpár, akár e-roller, akkor igyekezünk vele együtt közlekedni, az a biztos, hogyha a szülő is ott van? Igen, és mindenképpen mutassunk példát, tehát. Tehát ha a gyalogátkelő hely csak egy átvezetést biztosít a kerékpárnak, akkor ne az legyen, hogy rossz példát mutatva gyere gyorsan áttekerünk, hanem szálljunk le, mutassunk példát. Egyre többet látni, és nekem annyira jó, szinte huncutra összemosolygunk, ugye, amikor anyuka látjuk, leszáll, viszi a kicsi gyereket, és tényleg átsétálnak előttünk, elsőbséget adtunk nekik, átvezetőn átviszi a gyerek a kerékpárt, és ez egy példamutatás. Én úgy gondolom, ettől nagyobb tanítás nem lehet. Nem ráadásul van is Nyíregyházán több olyan átkelő, ahol ki van már táblázva, hogy csak akkor van elsőbséget, ha leszállsz. Igen, de még mindig sokan áttekernek ennek ellenére. Köszönöm szépen, hogy vendégünk volt, számítunk a szakértelmére a későbbiekben is. Köszönöm a meghívást. Élj együtt lenni jó címmel szerveztek tábort Sonkádon autizmusban érintett családoknak. Az egyhetes táborban szülők és gyermekek vehettek részt fejlesztő foglalkozásokon. Az országban egyedülálló ez az élménynyaralás azoknak a családoknak, akik gyakran teljesen elzárkóznak a közösségektől. Karab Zoltán járt Sonkádon. A megoldást a bábokkal jártuk el. Az nem annyira drasztikus egyébként, mint egy, akár egy csoportos családállítás, mert nem mindenki szeret kinyílni, hogy akkor most az a számára egyébként idegen 10-15 ember a legbensőbb családi titkaiba vagy lelki titkaiba belelásson. Sonkádon egy kemping szomszédságában Mák Irén természetgyógyász mesél arról, milyen megjegyzések írik az autista gyermekeket nevelő szülőket a mindennapok során. A természetgyógyász személyes tapasztalatait is felhasználva segít a traumák feldolgozásában a szintén érintett szülőknek. Egy ilyen táborban nem csak az a lényeg, hogy a gyerekek, persze a legfontosabb, hogy ők jól érezzék magukat, és ők részesüljenek különböző foglalkozásokban, fejlesztésekben, de a szülőknek a hétköznapi problémáikkal is foglalkozni kell. Azokkal a terhekkel, nyomásokkal, amik egyébként a normál életben érik őket. Ítélkezések, bírálatok, hát ezt biztos ismerjük, hogy ha így probléma van a gyerekkel, mondjuk a bevásárlóközpontban
éppen valami miatt nem érzi jól magát, és ennek hangot ad, akkor a közvélemény így ilyen cümmögve, meg jó nagy pofont kéne adni neki, majd tudná. Hát nem tudja szegény akkor se, hogyha kapna esetleg, de nem kap nyilvánvalóan. De ezeket a szülőknek fel kell dolgoznia. Ezzel naponta szembesülnek, és ez nagyon nagy probléma. A sonkádi táborban a szülők mellett a gyermekek is részt vettek különböző foglalkozásokon, akiknek enélkül a szakember szerint stagnálna az állapotuk. Ha elkezdik fejleszteni, uram, bocsán, még a szülő is kap olyan segítséget, hogy ő maga is fejleszthesse otthon a gyereket, akkor igenis látszik a változás. Néha összeveszünk, de jó vele játszani. Biciklizünk, kutyákkal otthon játszunk, ilyenek. És akkor hintázni szoktunk, a fészek hintába lökni szoktam, meg ilyenek. És te varítottad ki? Ezen a foglalkozáson a cél a stresszkezelés gyakorlása. Minél több játék kerül a kosárba, annál közelebb ülhet a segítő kutya. Ilyenkor a gyermek saját magával is megharcol, mesél is tábunknak a tábor főszervezője, Vermeser Anita, akinek közeli hozzátartozója szintén érintett az autizmusban. És akkor ők az autizmus specifikus fejlesztői, György és Anita, itt kiírják, hogy egyéni foglalkozást tartanak a gyereknek, avagy csoportosat és hány fővel, és akkor minden szülő x-eli és választja, hogy hova szeretne lenni. Ugyanígy van a lovasterápia, Miklós bácsi játszóháza, ez zene, ritmus, rajz és minden, ami fantázia, társasjáték, jelmezbár, négy kutyával, kutyásterápia, Anitánk relaxáló masszást tart szülőknek, nagyobb gyerekeknek, Irén, ő ilyen lelkisegély, Simonettáéktól kaptunk ajándékba egy matató falat, ahol sok kis kütyűvel kézügyesség, koncentráció, szerelés, és minden délután 3-tól, ha az időjárás engedi, akkor vizitúra velem egy másfél óra elvezés. És ez változik, vagy ez van minden nap. Ubrankovics Tamásné és férje két gyermeket nevelnek. Tavaly is részt vettek a táborban, és nagy megkönnyebbülés volt számukra, hogy olyan közegben nyaralhatnak, ahol szinte egy család tagjainak érezhették magukat. A tapancsára? Jó. Eljön, csak fújj egy kicsit a fél. Ubrankovicsék azok közé tartoznak, akik szinte egy percre sem tudják egyedül hagyni gyermeküket. Én csak azt tudom mondani, hogy keressék a hasonló családokat, mert fantasztikus, tényleg nagyon jó, mintha 100 éve ismernénk egymást. Két nap alatt összekovácsoltunk, és tényleg alakítsunk minél nagyobb kört. Mutassuk meg a világnak, hogy nagyon sokan vagyunk. Én egy autizmusban érintett szülő vagyok. Én vagyok az a ritka 1%, aki mikor megkaptam a diagnózist, akkor megkönnyebbült, nem pedig pánikba esett. Minek utána nekem a nagyobbik lányom 26 éves, tehát volt már egy gyerekem, és 15 évkor különbség van a két lányzó között. Észrevettem, hogy a kicsinél valami nem kerek. Nem tudtam egyértelműen megfogalmazni, hogy mi az, de valami nem volt jó. Így utólag már tudom, hogy nem gügyögött, nem úgy mozgott, nem reagált új dolgokra, vagy túlreagált már pár hónaposan dolgokat, és elkezdtünk járni a nevelési tanácsadóba, akkor, amikor kezelhetetlen lett a gyerekem. És nagyon sokáig azt kaptam, hogy mert egy kell, mert én vagyok ilyen, mert stb. És majdnem 6 éves volt, mire megkaptuk a diagnózist a Debreceni Egyetemen, a gyerekpszichiátria autizmus ambulanciáján. Nyíregyházán nem tudtak velünk mit kezdeni. És akkor így legördült rólam egy teher, hogy de így nem én rontottam el. Kettő, végre van neve a történetnek, tehát el tudunk indulni valamerre. És akkor ugye nagyon sokat utána olvastam, csatlakoztam különböző social médiákba, különböző autista csoportokhoz, beszélgettem ismerősökkel, és egyszer csak azt vettem észre, hogy ezek a szülők, ugye, akik elképzeltek egy jövőt a gyereküknek, hogy agysebész lesz a gyermekem, de lehet, hogy most kiderült, hogy még önálló életet se fog tudni élni, egy világ omlik össze bennük, ráadásul nem segít a környezet sem.
nem tudják őket támogatni, mert az autizmus az az állapot, ami ugyan betegségként van kódolva, de nem betegség, mert nem gyógyítható. Nagyon sokat javítható. Teljesen eltüntethetők az autisztikus tünetek. Ez attól függő, hogy milyen, a spektrum melyik részén helyezkedik el a gyerek. Ugye 5-6 ilyen témakört vizsgálnak, mint például a szociális képességek, a kommunikáció, a logikai gondolkodás, és még van 2-3, ahol azt mondják, hogy a neurotipikus NT emberek itt ezen a sávon belül mozognak, itt a szivárvány két végén. Azért vannak ezek a gyerekek a spektrumon, és azért autizmus spektrumzavar, mert az ő állapotuk ennek a sávnak bármelyik pontján a neurotipikustól fölfelé, avagy lefelé eltérhetnek. Ez egyénenként teljesen különböző. Tehát csak abban látható, hogy furcsa a gyerek. Vagy meltdownja van, ami kívülről hisztinek néz ki, de lehet, hogy túl sok volt az ember a bevásárlóközpontban, túl sok volt a mikrofon, a zene, a zaj, az akármi, telítődik az idegrendszere, és nem tudja ezt a stresszt levezetni. A táborba 11 család 14 autizmusban érintett gyermekkel érkezett, akiket közel 20 fős önkéntes személyzet segített egy héten keresztül. A tábor iránti igényt jól mutatja, hogy a meghirdetést követően 2 nappal minden hely betelt. Van egy vizitúra egyesületünk, itt mi szervezünk vizitúrákat, természetesen fogadunk autizmusban érintetteket is, de ez neurotipikus emberek vizitúrája jellemzően, és ennek a bevételét 100%-ban erre az eseményre fordítjuk. Vannak civil szervezet támogatóink, kaptunk például most a Nyíregyháza Város Ifjúsági Alapjától is támogatást, vannak olyan cégek, akik Nyíregyházáról nagyon nagy hála és köszönet nekik érte, évek óta nálunk szervezik a csapatépítő tréningjeiket, adománygyűjtés indítanak. Egy-két anyuka aktivizálta magát a Facebookon, ők járultak hozzá 1-2-3 ezer forintos adományokból több 100 000 forinttal, hiszen ennek a teljes költségvetése 4 millió forint. A táborban résztvevő autizmusban érintett gyermekek számára a részvétel tehát ingyenes volt, a kísérő családtagok pedig jelképes tiszteletdíjjal járultak hozzá a közös fejlesztő élménynyaraláshoz. Dávid, ezt a narancssárgát kérem. Köszönöm. Eddig tartott ma a 35 perc, legközelebb szerdán várjuk Önöket, amikor vendégünk lesz Román István megyei kormány megbízott. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!